Sziasztok! Játszatok velünk mérgezett gumicukrosat a Candy Gangrem. Veszel nekem egy egész karton sisisztiket. Veszel nekem egy egész karton sisisztiket. Ne leselkedj! Veszel nekem egy egész karton sisisztiket. Most én jövök. Ideje kiválasztani a mérgezett gumicukrokat. Megveszed nekem az összes Candy Gang terméket Megveszed nekem az összes Candy Gang terméket és megveszed nekem az összes Candy Gang terméket Biztonságos. Biztonságos. Mérgezett? Biztonságos. Biztonságos. Mérgezett? Biztonságos. Mérgezett? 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 Mérgezett. Nyertem! Meg kell venned nekem az összes Candy Gang terméket Hát ez van. És megosztod velem? Hát persze.